Március 30-án a Műpában ad koncertet az Island zenekar, erről is fogunk majd beszélgetni vendégem Pál Bögyi Géza, billentyűzeneszerző, az Island zenei vezetője, köszöntöm. Jó reggelt ki. És Drozsmai Péter, az Island dobosa, producer, zeneszerző, hangmérnök, és még mi minden titulusok tömkelege, köszöntöm. Én is mindenkit köszöntök. Március 30-a, ami azt jelenti, hogy már javában készülni kell rá, hogyan induljunk innen? Hát minden próbok úgy kezdődik, hogy a dalokat megpróbáljuk olyan sorrendre tenni, hogy egy komplett előadást kitöltsen, legyen eleje, legyen vége, közepe. És hát hála Istennek, mivel elkészült tavaly ősszel a Sziget című lemezünk, az adja a koncertnek az új részét, és a régi ízdalokat, amit a Péterrel és a Takás Tomival együtt játszottunk évtizedekig, azoknak az új feldolgozása is a koncert részei. Milyen formáció az Island? Mit kell tudni róla? Öt nagyon jó barát. Nagyon régóta zenélünk együtt. Tehát a Takás Tomi gimnazista korom óta ismerem, és egymás életét végig kísértük, és mondhatnám szövegírónkat is, Márkus Joe-t, aki gimnáziumi osztálytársam volt, Gézával is nagyon régóta zenélünk, és egy olyan baráti csapat jött így össze, hogy szó szerint nagyon nagy öröm a muzsikálás, és szerintem érezni a zenénkben. Igen, meg abból is, ahogyan beszél róla, és körülbelül látom magam előtt a képet, mint a fiataloknak ez a garázs zenekar jellege, hogy így, hát ha megbocsátják az öreg fiúk, ahogy összeállnak, és megvan az a baráti hangulat. Így kell elképzelnem egy próbát egyébként? Igen, a zenészeknél érdekes egyébként, mert hogy ugye valaki hivatkozik valamilyen barátjára, akkor azt gondolja, hogy mindig a legbelsőbb dolgait így kibeszélik, a zenészek meg folyamatosan poénkodnak, röhögnek, de a kommunikáció, amikor zenélünk együtt, ott sokkal mélyebbre ásunk egymás lelkébe, és ez egy fantasztikus varázslat. Ez lehet az egyik titka egyébként a formációnak, hogy igazából nem csak kvázi profi zenészek, hanem egy ilyen légkörben születik meg minden? Könnyen lehet. Én tehát biztos vagyok benne. Nagyon, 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 nagyon fontos a személyes kapcsolatot is egy zenés stílus kialakulásában. És amit a Péter elmondott, hogy ez egy évtizedes, több évtizedes barátságról beszélünk, ez biztos vagyok benne, hogy ez hallható. Tehát pontosan tudjuk, hogy a másik mit gondol erről, már olyan ötlete nem is áll elő, amit tudja, hogy a másiknak nem működik, és ebből kialakul egy olyan nagyon építkező valami, amit csak tényleg ilyen régi galéri tud együtt megcsinálni. No, mivel készülnek most március 30-ára? Eleve az, hogy a Műpába játszik az ember, az egy zenész életében, az egy fontos állomás, mert tényleg a zene palotája, és úgy gondolom, hogy ez méltó hely lesz a zenekarnak is, és a közönség, aki eljön egy olyan körülmények között, hangba, fénybe, látványba, hangulatba, át tudja azt érezni, amit át akarunk nekik adni, úgyhogy ennek a hatásfoka itt a Műpába úgy gondolom, hogy a maximális lesz. Más a hangulata is egyébként? Mert nem egy ilyen rockzenekaros helyszínnek képzelem a Műpát. Nem tudom, az épületeknek a szellemek beköltöznek, amikor egy régi iskolába megy az ember, vagy egy operaházba, vagy bárhova, vagy a Műpába. Tudom, hogy ezt nem lehet leírni, nincs erre recept. Hát majd ott kell lenni, biztos, ugye? Március 30-án, ez oké. Lelke van az épületnek. Így van, egyébként alapvetően megvan, mert ugye egy gyönyörű épület, egy fantasztikus akusztikával. Tehát, és a zenénk úgy érzem, hogy mondjam, megtalálta azt a helyet, ahol igazán élvezhető, mert rettenetes dinamikai tartományban működik a zenekar, és egy ilyen koncertteremben ez nagyon, nagyon jól tud működni talán. Mi újat fognak mutatni? Csak erre a dinamikáról visszatérve, hogy ez tényleg, ez most, hogy így mondod, Jézus. Tényleg a zenekaron belül sokszor versenyzünk, ki tud halkabban játszani, ki tud hangosabban, hogy mindennél van halka, meg mindennél van hangosabb, és ez fantasztikus dolog. Hogy milyen, és ez be is vállalni, tehát ez bevállalni, és ez az Ájnernek ez egy kicsit egy, hogy mondjam, névjegye, hogy teljesen bevállalok, szóló zongorát, szóló gitár, szóló éneket, tehát mi nagyon, nagyon finom dolgokat is nyugodtan, hogy mondjam, idézőjelben megmerünk engedni magunknak. És úgy készülünk, hogy ebbe a közegbe tényleg, hát a próbák alatt mi folyamatosan alakítjuk a zenénket, mindig jönnek új ötletek,
biztos vagyok benne, hogy aki oda eljön, az úgy fog elmenni onnan, hogy egy életre szóló élmény lesz, legalábbis így. No, kiknek szól majd ez a MIPA koncert? Régi rajongóknak, vagy újaknak? Olyan könnyű lenne azt mondani, hogy... Mindenkinek ezt szoktak. Hát igen. Igazság szerint ugye minket összeköt az a 30 év, amit együtt muzsikáltunk az Ízben, de én úgy gondolom, hogy ez az új lemezünk, a Sziget, ez egy picit ennek egy folytatása. És aki kíváncsi arra, hogy most hol tartunk, tehát nem valami réginek a lenyomatát szeretnénk megismételni. A régi dalokat is egyébként újra hangszereltük, és már egy picit máshogy játsszuk, hanem hogy ez az öt ember most 2022-23-ban mire gondol. És én szerintem talán az az értéke, hogy ezt meg lehet egy mondatba fogalmazni, hogy az Island egy kicsit pont az ellenkezőjét csinálja, mint ami most zajlik. Ez az iszonyatos, ami körülvesz minket, a feszültségek és minden, ami az Island pont ennek ad egy ellenlenyomatot, hogy olyan jó egy koncertre elmenni, és csak leülne abba a plusz székbe, és becsukna a szemed, és arra gondolni, amit szeretnél. És egy picit ilyen az Island zenéje, a szövege is, Márkus Zsolt már említettük, én is írtam szövegeket, és az egész zenei világa ilyen, hogy a koncerteknek azt a régi világát adjuk vissza, ami miatt érdemes elmenni koncertre. Ugye úgy fogalmaztak körülbelül, hogy így kvázi a helyére kerül, vagy egy méltó helyre kerül majd ez a koncert a MIPA-ban. Azt gondolom, hogy ez különösen nagy jelentőséggel bírhat egy elhúzódó Covid időszak után, ami minden zenészt megrángatott az Island. Ezt az időszakot hogyan élte túl egyébként? Különös tekintettel arra, hogy itt ugye, ha jól értem, egy nagyon komoly barátságról is szó van, és volt egy időszak, amikor szinte nem lehetett találkozni, no de pláne mondjuk közönséghez szólni. Furcsa volt, mert az ember soha nem gondolta, hogy a Covid időszak alatt, hogy ez megtörténhet velünk, de fantasztikus az emberek alkalmazkodó képessége, biztos maga az élet ilyen, hogy mindig az elsődleges parancs az, hogy túl kell élni valamit, és ehhez alkalmazkodik a természet, nyilván így lettünk egy sejtűből homo sapiensi, és most messzire kanyarodtam persze, de ha visszakanyarodva, mi is alkalmazkodtunk, és hát az alkotni vágyás, a zenélés öröme, az nem hagyott minket nyugodni, úgyhogy ha home office-ba is, hogy így mondjam, de küldtük egymásnak a zenei ötleteket, dalokat, és a zöme a alkotásnak sokszor így történt, és azt kell mondani, hogy nagyon, nagyon hatékony volt így is. Igen. Egyébként nagyon érdekes, hogy a zene nagyon fontos a személyes kapcsolat. De a zene az egy olyan különleges dimenzió, én úgy gondolom, hogyha én a Péternek átküldtem valamit, vagy ő küldött nekem vissza, vagy a Madi, a gitárosunk, vagy valat, tehát elkezdtünk dolgozni valamin, akkor a személyes kapcsolattól függetlenül létrejött, amikor azt mondja Péter, ez nagyon jó, ez tök jó, csináld azt, de mi lenne, hogyha blablabla. És teljesen jól működött. Nem kellett hozzá személyes kontaktus, tehát nagyon jól tudtunk magyarul dolgozni. Mert ez is rá erősít arra a szimbiózisra, szerintem, igen, amiről beszélnek, amiben együtt élnek. No, de a közönség hiánya, sok együtt zenekar, zenész, énekes azt nyilatkozta ezzel kapcsolatban, vagy akikkel beszélgettem, azt mondta, hogy hát őket igazából ugye az is inspirálja, vagy pörgeti, hogy megkapja a visszajelzést, és tök jó, hogy mondjuk tartott online koncertet, de hát ez teljesen más. Önöknek ez az alkotóközösség volt inkább az, amire fókuszáltak, vagy ugyanúgy hiányzott az, hogy a közönségtől visszajelzést kapjanak? Hát a zenészek azok, legalábbis mind exhibicionisták vagyunk, meg mind zenész, meg akarjuk. Annikor nincs élet, hogy úgy átadjuk a közönségünknek, és eljutassuk hozzá, és a lemez megjelenése után volt a lemez bemutató koncertünk, és én sok koncerten voltam már, de ekkora sikert a koncert elejétől, tehát ahogy elkezdtünk játszani, ez olyan fantasztikus érzés volt, és oda-vissza ez a közönség fele is, meg a zenekar fele is, tehát annyira gyönyörű pillanatok voltak, hogy itt beszélünk, hogy távol vagyunk egymásra, meg üvegfalak, meg a kábeleken keresztül, de egyszer csak, amikor így zenélünk, és a közönség is ott van, az tényleg olyan, mintha az ember becsukja a szemét, és egy szigeten lenne, fújna a szél a tenger felől, és sütne a nap.
Ezek szép pillanatok. Na, milyen érzésekkel futnak neki így a MIPA koncerthez? Ahogy a Péter, nem tudom szemben megfogalmazni, egyébként tényleg így van, hogy pont arról beszéltünk egyszer, hogy amit ön is mondott, hogy a közönség nagyon fontos minden előadó művésznek, nem csak zenésznek, színésznek, mindenkinek. De van a koncert előtte az a 3 perc, amikor a közönség és a zenész elkezd találkozni. És akkor megszól az első hang, és az előtte a próbáknak a feszültsége, ami hál' Istennek nincs, de azért mégiscsak minden fellépés egy feszültség. És van az a bizonyos 2 perc csend, amikor elkezd egymáshoz hangolódni a zenész és a közönség, és az első hangnál kitisztul minden, úgy, amikor a felhők elszállnak, szélre szállnak, és ott marad pőrén a zenész, és pőrén a közönség. És itt ezt próbálják egymást megérteni. Ez egy nagyon szép pillanat. És ez hiányzott igazán a Covid alatt nálunk, hogy ez a része nem volt meg, de viszont szerintem zenében meg nagyon mélyre ástunk, hogy ezt megtaláljuk, ezt a szép pillanatot. Akkor azt kívánom, hogy éljék át önök is ezt a pillanatot, és hát minél többen, ugye, akik ellátogatnak majd a MIPA-ba március 30-án az Island koncertjére. Dorozsmai Péter és Pálvegyi Géza, nagyon szépen köszönöm. Mi köszönjük. Köszönjük.